saying my mother city's gonna see a color red. We're gonna show them how to get this done here instead. And I saw your friend Johnny today, all the good things that they had to say. And they're loving how you're going ahead and away. Az egyre növekvő SUV szegmens egyik legújabb képviselője, a Seat modellje, Atekának hívják, és mindent egész jól csinál. Olyan szegmensbe érkezett az Ateca, ahol egyre több a modell, egyre több az SUV, ezek a városi szabadidőautók, amikkel alapvetően a mindennapi közlekedést gond nélkül meg lehet oldani, de ha olyan adódik, akkor a család elmehet vele kirándulni is akár. Egész magas a hasmagassága is, így nem valószínű, hogy fennakad bárhol, és egyébként az Atecához lehet összkerékhajtást is rendelni, amivel kicsit ügyesebb is. Nekünk olyanunk nincs, viszont van egy 4-es TSI benzinmotorunk és DSG automata váltónk, ami fantasztikusan finoman váltja a fokozatokat, amiből 7 van, és az elsőt az észre sem vesztük, olyan hamar elváltja a kettesig. Az 1.4 TSI motornak egyébként egy újabb változatával van dolgunk, mivel ez egy Eco TSI, ami azért Eco, mert városi használat mellett, meg úgy általában is, hogyha olyan adódik, akkor ki tud kapcsolni 2 hengert, és ezzel egész takarékos tud lenni, 7 liter környéki a fogyasztása a városban. A városi közlekedést egyébként olyan semlegesen csinálja végig, hogy van nekünk sávtartónk, ami egy picit agresszívabb, mint más gyártóknál, viszont nagyon érzékeny és nagyon szépen követi a sávokat. A kopott sáv felfestéseket is nagyon szépen észreveszi, és visszaterel minket a helyes irányba. Épp csak tartanunk kell a kormányon a kezünket. Sportolásra nem igen alkalmas az Ateca. Vannak váltófülek a kormány mögött, és még a kijelzőre is ki lehet hozni ilyen sportmutatókat G-erőkkel, meg kilowattmérővel, meg turbónyomásmérővel, de annyira felesleges, mivel ez egy utazós autó, egy közlekedős autó, semmiféle más inget nem ad. Az édes testvére, a Volkswagen Tiguan, az ilyenkornál bőven 10 millió fölött van. Igen, csak megéri ezt választani. Oh, my mother, as long as we know this.